Halló, halló, halló. Üdvíz mindenkinek. Halló. Halló, halló. Remélem mindenkinek úgy érdekel meg minden. Elfejtettem megint egy gémet. Szóval, üdve. Reggel. Csodálatos. Mi ez? Breath of the Gods dolgok mentek, minden szuper volt. Kicsit korábban visszatértem, mint számítottam rá. Hamarabb felszabadultam. Úgyhogy ahogy ígértem, az a délutáni streamünk az egy Hogwarts Legacy lesz. Úgyhogy azt fogom tolni. Hogyha a game elindulna már. Igen. Szóval, igen. Most egy kis Hogwarts Legacy-t csinálunk, ami annyira epic volt a befejezése, hogy az előző streamet, ahogy befejeztem, hogy konkrétan az utolsó percemben, amikor még tudtam ott lenni, akkor megöltük a Divine Gods-ot, hogy konkrétan még egyszer meghalok, még egyel több próbálkozásba kerül, akkor már nem lett volna meg, mert akkor el kell menjek. Akkor el kellett menjek. Szóval, hogy konkrétan az utolsó próbálkozásba lehoztuk. Nem lett volna több esélyem, csak holnap, mert ma Hogwarts Legacy-t ígértem, és ugye akkor már nem kellett volna, hogy holnap tudtam volna csak befejezni a Divine Gods-ot. Hogyha ott a utolsó lehetőségemmel nem hozom le, de lehoztam, szóval nagyon-nagyon epic. Úgyhogy örülök magamnak, van minden. Epic befejezés volt. De hát itt vagyok, visszatértem Hogwarts Legacy-val. Ugye, hogy ígértem. Azzal most. Amúgy benne vagyok a vizébe is, a Breath of the Gods-ban, meg minden, szóval így lenne kedvem azt is csinálni. Viszont ezt már megígértem, hogy ja, kéne mentégeket szedni. De olyan, viszont ezt kell azért tolni. Be kell fejezni a gémet. Már csak egy ilyen sötét varázslat van, ugye az Avada Kedavra. Igen. Ide ültethetnék amúgy még egy mendréket szerintem. Még itt egy mendrék. Akkor így csak lesz elég. Szerintem nagyon hangos a game. Tudom. Vannak valakitottam. Holnap. Remélhetőleg befejezzük a... Hát amúgy nem fogjuk befejezni a Breath of the Gods-ot. Hát még van nekem egy exomek, aztán van ott nekem Skull, aztán van még a 3 Breath of the Gods-os boss, úgyhogy még azért lesz ott mit csinálni. Úgyhogy ja, holnap egy pár dolgot kell csinálni. És ha holnap nem fejezzük be, akkor talán hétfő délután befejezzük. Úgyhogy ja. Ugye utolsó. Ez kell már csak. Szuper, szuper. Na. Csináljuk a kruddiket, vagy minden. Ugye a fő kruddiket csináljak. Ezt hát így áll. Tudom. Mi magasra kell még felmenjek amúgy? És vérem. Na. Hello, Amit. Csúcsumi. Mizu. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean... I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Yes. Lodgok. Biztos fiam. Menjünk Lodgokhoz. Yes. Menjünk Lodgok, csináljuk aztán a dolgot vele. Ez a világ végén van, tesó. Álljuk.
Menjünk a szárnyas kis madár, menjünk a madárra, menjünk seprűvel. Madár vagy seprű, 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 madár, mindig madárra. Faster, High Wing! Annyira jól néz ki ez a game amúgy. De úgyhogy minimum grafikákon vagyunk, hogy minimum grafikával, nyilván hardmode-ban full gameplay-re vagyunk, szóval minimum grafikával, nézzük, hogy néz ki. Hogy néznek ki ez mediummal, high-jal és ultrával. Sú. Nem merem átkapcsolni, mert meghalna a gépem. Hello! Nincs egy dologra, mennyire forró a gépem úgy most így. Ilyen van. Na, 75 fok. Ez kibírható, de ez 70-re. Igen, oké, és szuper. Na, hello, Lodgok. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. Oh. You didn't notice. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? Miért beszélsz ilyen sokat? Engedj már békén, hogy menjünk gameplayezni. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Amit. Greetings, Lord Gok. It is an Hello. honor, sir. you speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Mi a... Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lord Gok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to achieve. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see Na, you soon. menni kell titkolózgatni.
Titkoskodni. Yes. Menjünk itt titkoskodni. Meg kell osonni. Clever. The door is looking at us. Igen, az... Ennyi volt? Ja, csak ennyi. Be kellett láthatatlanként menni, és akkor nem lát minket. The mind's eye. Books so rarely prepare one for reality. Revelio. A real goblin mind. It's even grander than I had expected. Horklamp csúszokat kérem. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Incendio. Impressive workmanship for so simple a Revelio. device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Fel kell liftezni magunkat. Ó, szia! Jaj. Ó, itt van, oké. Picit ott hagytuk, de ő megoldotta. I'll be quiet. Revelio. Nincsen senki sehol se. I can't believe we're inside a real goblin mind. Hagyjál meg. Accio. Mi van? Mi csináljuk? Revelio. Nem tudok több jelenlegi videó. De biztos nem hiapoti van. Itt van helyen? Hát nem pakoltam le. Mert le kellett volna pakolni. Hát hogy eladni mindent is. Meg vagyok így. Szóval ebben biztos nem hiapoti van most miért? Mindegy. Nem szedjük fel a money-t. I've read about minds like this, but seeing one is something else altogether. Accio. Mi vagy nála? One less human to worry about. We need to be careful, because I'm sure you know Aha, not all vannak goblins are már. as friendly as Lodgok, to say the least. Őket lehet nem is kéne megölni őket, mert hogy itt akkor észrevennének. Nem lenne jó, nem lenne jó. Mit akarok itt csinálni? Where have those plans gone? I had schematics in my hand a moment ago. Nem látsz, nem látsz. Someone's here. Hogy vett észre? Hogy vett észre? What's a shit? De mi a f... Nem, hát én... Revelio. That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. Nem tudom, hogy vettek észre, csak itt voltam a világ végén, és megkerültem, na mindegy. Mi van itt? We're being semmi? watched by a door. Mi ez a hely? Nem tudom. Kapcsolatlanba. Revelio. It's it. De Revelio. hogy megyek fel? I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Mi volt annak? Mi megyek fel oda? Ugye búvánatban menjek fel oda? Volt itt ez. Aha. Accio. Mi csinál? Nem akar kinyílni ez az ajtó? Na, köszönöm szépen. Előbb nem tudom menni mindjárt. Ezt ki tudom. Jó. Bent vagyok. Revelio. Pénz. Itt egy nagy ládik van.
Unidentified. Ez csak egy ilyen, ennyi volt. Megfájtam, piros. Van bárki? Nincs senki. Let's take a look around our meet. Bent See if we can vannak find any plans. Bound to be plans around here teljesen itt van, somewhere. nem tudom. Mi vagy te? A schematic. Schematic? Building something. Revelio. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? Tudom én. Erre tudok felismerni és tudok egyenesen ismerni tovább. Nézzük mi van itt fent. Ha itt lesztek ők, őket meg akarom itt tölni. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. I will get to the bottom of what they will build. Nem ezt akartam, de soha. Y-ozni akartam, nem mindegy. Ezt levelapoltam. Most viszont fogalmam sincs, hogy mit akarok upgrade-elni amúgy, mert nem tudom, hogy van-e bármi, ami jó lenne. Hát vannak amik ilyen közepesek, hogy nem csodálatos, de... Ja, ez amúgy, ezt akartam, nem? Ez a Transformation Mastery, hogy robbanós hódot tudok csinálni. Ez izékből, emberekből, és azt hozzá tudom vágni Y-nal. Azért akkor ez jó lenne. Szóval amik jók lehetnének, a Bombarda upgrade jó lehetne, a Glacius upgrade jó lehetne. Ez is, ez se rosszul mond, a Depulso is használható, Levioso az nem nagyon. Innen hát az Avada Kedavra, várjál, nem itt Avada Kedavra. Ez például elég jó lenne, csak nyilván még is sok Avada Kedavra. Itt van ugye ez, illetve ez is, mind a három az egész jó lehet, de nem hasznos, mert én közepesek vagyok. Közepesek, nem tudom. Hiapoti upgrade az azért nem tudom és innen nem nagyon, innen lehetne a mentjék upgrade is, ami közepesek. Van csomó, ami upgrade-elne engem, de nem nagyon. Ez lehetne talán még jó. Szóval robbanós hódot csinálok dolgokból, hogyha átváltoztatom. Revelio. Erre tovább gyorsan. Vannak, de azért nem itt van. Mire ezek ott vannak? Ott lesz egy kisebb harc, úgy tűnik. Oké. Mert egy kisebb harci helynek tűnik. Megpróbálnék... De hogy veszel észre? Hogy veszel észre? Mondok őszintén. Vált hozzá valakihez. Jó. Tesó, apád. De ne azt, ezt létszik. Hol vagy? Beleugrott a robbanásba. Tesó, mi? Még jöttök még többen. Oké. Stay close. I've handled much worse. Nem volt. Dehogy is, miről beszélsz? Minden rendben van. Semmi se bonyolult, minden egyértelmű és annyi a lényeg, hogy mindenkit ölni kell és kész.
Mit csinálok én ezzel? Ez mit csinál? Fogalmam nincsen. De azt nagyon. Még több hílpot ide maximum vagyok, szóval... Bent van egy láda. Várj, az hol van? Ott van kint. Azt hogy szerzem meg? Ja, így körbe kell mászni. Szemüveg. Ő nem jobb. És miért hosszú nekem a játék? Azt mondja, hogy jobb, közben a defense egy kicsivel jobb, viszont sokkal rosszabb a offense. Szóval köszönöm. Hogy gyorsabban menjél el, légy szíves, testvérem. Menjünk tovább. Szerintem megyünk tovább. Jöve erre van itt még valami. Ó, ha. Mi van itt? Moonstone-okon, a faroklamp-csúzokon kívül. Erre itt szűzött. Nem tudom. Jaj, mi aj? Várj, ez itt a fő irány, vagy ez itt a mellékes? Mert a másik irányba tűnt úgy, hogy fő irány lenne. Várjál, viszont... Tendencem nem. Oké. Menjél ki, pedig... Alakuljál át. Átadhatom az oldjában be. Na. Szóval van itt ez. Elég messze a többiektől, csak nem hallják meg. Oké. Rendben van. Meghallották, de nem túlságosan. Én nem tudok célozni. Mi van? Tudok szétlőni ilyen eltereléseket. Szóval várjál. Mi van a kettő irányok? Lehetett volna erre is jönni. Eljövök kiutalni még ez a mizónára. Jó, itt what? Itt így át lehet menni, és ott van még egy ilyen néz, zsák. Pont nem fogok tudni keresztül menni. Hát azt meg tudom még ott ölni. Megpróbálok minél többet megölni Pacificusszal. Könnyebb legyen majd a harca, mert mindegy biztos nem tudom megölni így, de minél többet megpróbálok. Meg se hallottak, na jó. Ezeket nem tudom, biztos meghallják. Arra az egyben ránéznek itt, az nem lehet, ezt le tudnám itt. És gyors el kell menjek, mert azért ez egész közel van hozzájuk. Nem hallották meg, oké. Megpróbálhatom még ezt, bár ezt valószínűleg észre lesznek. Őt még nem tudom legalább. What? Na, észrevettek jó. Jaj. Halló, mi van? Szóval legzértem tippingoztam, mi abban? Ne azt... De, apám. Volt, megvan. Oké. Legalább egész sokat le tudtam szedni Pacificusszal, szóval az jó volt. Miért nem tudsz felugrani, testvérem? Halló, te honnan jöttél? Ja, várj, ez átalakítja így. Ó, és így felrobban. That should be the last of them I'll meet. Ez most ezt...
Mi van? Mi a... És hogy ugrott egyet, aztán meghalt. Oké. Mit is csinál? Ugye, te nem látsz semmit. Te muszáj végignézel amúgy? Oké, menjünk tovább. Nincs semmi. Üzeld be. Az remélem, ez jobb és tényleg nem hazudik nekem a játéke. Ez nem... Ez hol volt? Itt? Ez itt. Ja, de megint hazudik a játék. Azt mondja, hogy jobb, de közben meg nem, mert csak 3 a jobb defense, 6-tal rosszabb. Fog fel. Na, szóval, ja. Hazudik, havém. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Óriási nagy ilyen izéket, drilleket csinálnak, amik nem tudom mit akarnak, ez valamit le akarnak rombolni, nem tudom. Exit the mine, merre? Én most nem kell visszamenjek. Ugye nem kell, hogy körbe visszamenjek. Annyira csak nem szar a játék. Annyira nem szar az játék, hogy vissza kell menjek körbe. Ez mit csinál? Ó, lift! Na! Oké, na, oké. Oké, akkor nem olyan szarra. Itt van a visszaút. Hogyha ez nem visz vissza legelejére, akkor szar a játék, viszont valószínűleg vissza fog jönni a legelejére. Úgyhogy... I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Jó, mi nincs itt a legeleje? Nem. Revelio. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. És kint vagyunk. Hogwarts Valley. Revelio. Kint vagyunk. Yeah, boy. Írom a vizét a flute. Köszi. Musztó nem tudom, kell-e. Forkám csúsz, ez mindig jó. Beszéljünk Amittal. Can we please talk about... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, Revelio. Menjünk a seprővel idefele. Nem ezzel jöttünk. Ezeket itt megpidizgálnél. Jaj, Quest Arena az Quest Arena. Apám istenit. Hello? They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who'd set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of
goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and Elég duma ki a skills gameplayt, caught me mert minél akarok entirely off guard. pusztítani. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Oké, és... Akkor valószínűleg ennyi. Vagy akkor fog nekünk küldeni baggal üzenetet, aztán folytatódik. Hát jó. Jóval. És tartottam ezekkel a lufikkal? Nem szétszok. Most eltűntek a lufik, nem. I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. I have to complete the next trial as soon as I can. Következő trial videóban. Láttok, mi van? Milyen goblinek vannak. Nem érdekel engem. Szóval... Hányat küldiget, aztán pedig menni kell Map Chamberbe. Igen. Akkor lesz a harmadik... mi ez? Ilyen trial. Igen, a harmadik trial. Lehet megcsinálni egy-két ilyen mellékküldetést, vagy mit? Most itt nézzétek, van itt bőven mellékküldetés. Egy-kettőt, nem tudom, hogy van, hát van ez a főküldi, van ez a másodlagos küldés, akkor vannak a mellékküldetések, vagy én nem tudom. Lehet, hogy megcsinálnám ezeket amúgy most így, mert azért így készek túl, meg kéne őket csinálni, szerintem nem. Menjünk akkor Mertivel beszélni, mondjuk. Ja. Illetve csinálnék ilyen izéket még. Ilyen, akár ilyen Merlin trial-öket. Meg ilyen Ancient Magic hotspotokat. Azért fejlesztjük magukat itt. Az izékhez, endgamehez, meg minden. Revelio. Várni kell akkor. You are here. Hello, Nati. Good. Hello. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Hallow. We need to speak with him.
Okay. Where Repeat. could Archie have Miss gone? Pickle. Hello? Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? Oh. I don't mean to be grim, but could Harlow have taken him? Archie's satchel is missing, so he may have left on his own. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. Is there anything more you can tell me about Harlow? He's Victor Rookwood's second in command. Oh, uh-huh. A miserable, awful creature. Vicious and murderous. What reason would Harlow have to kill your husband? My husband had been looking into Harlow's dealings and discovered some of what he's been up to. I begged him to leave it alone, but he was convinced that... We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to do? Please do not worry, Mrs. Bickle. We will bring action. Revelio. Aloha Mora. Jó, meg kell találni a fiát. Revelio. Jó, még várjál, el kéne adni a dolgokat. Remélem, hogy nem kezdtem bele a küldbe túl mélyen, hogy nem tudom még adni a dolgokat, tele vagyok már kiírás, szóval valakinek eladnám. Itt van egy eladó. When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Persze, Mr. mindjárt. Bickle. Oké, He had mindjárt. been doing the same thing we are, providing Na, Officer Singer szóval, with evidence és to kéne, take down Harlow. tele vagyok a Roma I had Flick hoped to mentes speak with him dolgokkal. about what he had found, but we were too late. Offense az jobb. Ezt megnézem, offense az jobb, a defense az lehet rosszabb, de a defense az pont nem érdekel, mivel full damage build. Defense az nem... Ezeket itt el kéne minden Room of Requirement-ből, hogy megnézzük le. Csak nem tudom, most el tudok-e menni. Mivel a küldetésbe belementünk már. Revelio. Innen el tudok most menni? Nem, currently unavailable, gyertek, true. Hát oké, és akkor... Jaj, nem akartam. Ne! Szóval, hogy nem akartam nézni, mi volt jobb irány? Ja, csak a jobb sál. Így. Tegyed be nekem azt. Oké, és akkor visszamegyek, eladom az előzőt, és akkor menjünk tovább. Akkor lesz egy pár helyem. Viszont ez mégis tele vagyok ilyen mindenféle feloldandó dolgokkal. Ez a küldőt nem szabad elfelejtsem. Nem kell feloldani ezeket. Revelio. Nem tudok repülni. Tudok repülni. What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. Revelio. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need.
We will need something more. Oh, This must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Archie Bickle! He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking for him. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. jaj. Revelio. There! Archie's footprints. He went this way. Oké, és kövessük. I thought we would have found Archie by now. I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. Wolves! Expelliarmus. Valami itt van? Ja, azt hittem nem. Depulso. Expelliarmus. Mennyien vagytok még tessék? I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. We should look around. Egy táska. Archie's satchel. Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, distracted. This may be a good time for Revelio again. Archie went this way. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never overcome it. At least not in any way I can imagine. Revelio. They flew akar lenni szinte meg. A fork in the road. We will need Revelio again. Nálam. Multiple sets of footprints. Oh, Harlow caught up to him here. This is not good. They went this way. Ajaj. Mi a búbálat ez? Revelio. Tud téged el tudlak kapni? Elmegy. Thestra. Nem áll. Hát én megöldök. You can see Thestra too. I witnessed death when I was 9. Saw my first Thestra shortly thereafter. I found comfort in it. I still Megvan! Elkaptam ezt a nagy I majmot. think those of us who have witnessed death deserve some comfort. Ezt nem akartam. Hoppa. Revelio. Mindegy. Másik ez ott van. Hogy le? Itt van egy pár. Nem szabadulsz ki? Jó. Revelio. Glacius. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father when he died. My mother was away, and I felt quite helpless. It was Megvan. a long time ago in Fair. some ways, but in others, Revelio. seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. Mi a búbálat ez? Listen. Revelio. Father was a wonderful man. Let us keep Ott az moving. utolsót még elkapnám amúgy, hogyha megállna egy helybe. Revelio. Ott nem ellenségesek. Ez a ellenséges. Oké, elég volt ennyi. Vissza. Próbáljunk meg így. Revelio. Megpróbálom őket kiírtani Petrificusszal. It is as I feared. They have Archie. Be on your guard. There can be no mistakes. Revelio. Őt is szerintem ki tudom így írtani.
Ezek nem állnak közel egymáshoz, messze vannak egymástól, ezeket én meg tudom így elkötölni. Nem látsz, nem látsz, nem látsz, esküszöm, hogy nem látsz, esküszöm, hogy vak vagy. Hát és... Ezt itt megölöm. Nem láttál semmit. Hova futsz? Mit futsz? Nem látsz? Komolyan nem látsz. Biztos vagy benne. Legnehezebb, köszönöm szépen. És... Idék a falakit. Ezt a... Merlin trial-os hülyeség. És van itt egy izés is. Egy ilyen nem... Ismerik hülyeség, viszont... És küldözik, szóval most nem. Még trial. Hát nem tudom miért, de szétrömből mindezt, satisfying érzés volt. Mi van itt? Ja, megint egy ilyen hülye nagy izé. Megállásom, de ez... Reducto, slice, S1 white deer casting. Reducto, launch a transform enemy with depulso. Oké, ezeket megcsinálnám, szóval valamikor ilyen reductót csinál egyik izé, egy S1 valaki, akkor diffindóval megközém, és valakit pedig transformáljam, aztán pedig depulzózzam. I did not expect this tent to be so large on the inside. That complicates things a little. Vannak egy páran. Ez ott egy WC, az jó. Ja, hát ezeket így meg tudom. I think he saw it happen. Of course he did. Why else would he have run? He's just a child. We should release him. This is the sort of thing that Erről would draw beszélnek. unwanted attention. Harlow will decide once he gets back. Megvártam, hogy abba hagyja a beszélést, mert nem ebben biztos, de azért, hogy ilyen történt már velem, hogy beszélés közben öltem meg, akkor mindenki észrevett, hogy így hirtelen abba hagyja a beszélést, és megöltem, hogy ez, úgy néztek rám. Megvártam abba hagyja a beszélést, és utána öltem meg. Okos testem van, ez hihetetlen. Revelio. Oké. I understand. Revelio. Lesznek egy áron. Ezek minden irányban nézek, ezeket hogy kéne? Mindig nézi a másikat, hogy nehogy véletlen is meg tudja bármelyiket ölni. És oda úgy néz, úristen. Ezek pont úgy néznek, hogy nehogy véletlen is meg tudja ölni bármelyiket. Nem lát... Ne, úristen, úristen. Legalább egyet öljünk meg így. Nem lát... Ez egy boss, egy mini boss. Oda menj oda. Ezt le kéne petjéközni. Yes. I shall cast my eyes closer. Észlelt. Incendio. Defender. Akartam Burning Fields. Nem is, ha te segítenél nekem inkább.
They got what they deserved. Oké. Revelio. Expelliarmus. Bombarda. Confringo. Levioso. Incendio. Flipendo. To by się kiedyś. Dobra. Revelio. Na, szóval itt van valami fenn. De hogy ugorjak fel őszintén? Itt egy lépcső. Oké. Ott van a gyerek. Itt a gyerek. Jövök már. Revelio. Itt van. Archie. Archie Bickle. Yeah. Who I am. Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud. Nem bírom Archie. kinyitni. Sorry. Nem We engedi need to még. get this open. Elég van. Aloha Mora. És sehol nincsen az ugyanak. Hello Archie. Mindjárt jövök, még először próbálják lootert, aztán beszélünk. Elsődleges a looter, másodlagos a küldetés, ugyebár. Erre szerintem én nem kell jöjjek. Hello Archie. A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now let's get you home. We know a safe way back. Revelio. Ez hátul van a loot, igen. Bárkit vissza, Bickle. Jövök Miss Bickle, Mrs. Bickle, Mrs. Bickle. Archie, you're here! Oh, you're safe. Igen. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe, Mr. Filbert, and I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be... I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. Ez ennyi volt? I must learn Szerintem more ezek about küld, ez Mr. ennyi Bickle's volt. friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon as I know something. Azért az jó XP, amúgy 180. Ezeket szerintem eléggé meg kéne megcsinálni amúgy. Itt jók lehetnek ezek. Menjünk Poppyhoz. Még Popsi. Ment egy Poppy. Hihihihihi. Elmentek el. Poppy. Jövő Poppy.
Na, merre vagy, testvérem? Mi a búvanat? I'll fix him. That charm grinder. Eddig mindig arra. Ez az a videó emberke. Ez érdekel az engem? Nézzük meg, mit akar. Sir, is everything all right? How kind of you to ask. The name's Ackley Barnes. And no, it is not. I'm plotting a sort of revenge against my ex-business partner, a conniving He cut me out of our herbology supply business, just as we were getting started. I'll show him volatile. I can see why he said that. You do seem angry. Of course I'm angry now, in large part due to his absurd overreaction to what is simply supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him. A venomous tentacular he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, no doubt. But no one would suspect a student. How would you feel about committing some grand plant larceny? Mi a fika? Ez sok hülyeség. Why this constant? You said Mr. Lawley was your ex... I had an idea to train venomous tentacula, create guard plants, if you will, that attacked when we hit a snag when one ate Lawley's Neasel. After that, he cut me. Why do you need Mr. Lawley? Simple. If I have it, then Lawley doesn't. Ergo, I can launch my business, and I'm killing 2 snidgets with... What else is in Mr. Lawley's cellar? all of Lawley's herbology supplies. He has quite the collection. Fill your pockets while you're there. Or to slow him down for a bit. And I can get my business going, minus... I'll get the venomous tentacula for you. Marvelous. I know a fellow seeker of justice when I see one. Take as many herbology supplies as you like while you're in his cellar. All I ask is that you bring me the venomous tentacula. Remember, I just need that venomous tentacula. Ja, neki egy venomous tentacula innen. Mert azért csinálok meg egy ilyen melléköltés, hogy kíváncsiak, hogy mennyi XP-t kapok érte, hogy ez mennyi írja ezeket megcsinálni. Ha nem kapok érte 100 XP-t se, vagy nem tudom, 80 XP-t se. Akkor ezt meg, nem tudom, lehet nem kéne. Tesó. Most észrevettél? Mi a fasz ez? Tesó, ez mi volt? Ez mi volt? Előre sétáltam fél méterte, és vége a küldetésnek. Ez jó szar. Megöltem amúgy? Nem. Pénz. Tedd már fel. Miért nem szedett fel? Annyira szar ez a játék, az hihetetlen. Hú, ne szedd fel, testvérem. Most meg nyilván nem fordulsz meg amúgy. Mi a búmálat csinálsz? Teljesen vak vagy. Van egy lock. Majdnem elfelejtettem, el kell menjek a Room of Requirement-be feloldani a gíreket, meg eladni a többit. Where is that venomous tentacula? Ó, ez neked mi értelme, akkor ezt ki tudja. Revelio. Ott van bent. Venomous tentacula. Cső. Ezeket meg tudom petrifikuszozni talán. Legalább egyet-kettőt.
Menjél gyorsabban, menj gyorsabban, gyorsan. Úristen. Apád faszát, hogy érképtelen kurva. Te pusztuljál meg. Esküszöm, gyűlöm a családot. Mi a fucking hell? Incendio. Arresto momentum. Cruise. Places. Defender. So many spiders. The wonder haven't taken over Hogwarts. Glaciers. Imperial. Yeah. Potato. Stupid one. Arresto momentum. Expelliarmus. Defender. Cruise. Mi csinálnak ezek? Oké. Okay. Kis. Itt van a venomous tentacula. Now that I have the venomous tentacula, I should return to Mr. Barnes. Mi nem szeret fel testvérem, nem mindegy. Menjünk vissza a gyerekhez. Még itt nem kéne észrevegyen engem, hogy ember amúgy, mert akkor eléggé meg elveszíteném a költést. Őt nagyon el van magának ezen a oldalon. És mi a búván történt ott? Mi történt a kamerával? Hogy én itt valószínűleg ki tudnék menni itt így oldalt. Mi? Be kell jönni erre. Mi van? Ez még exit? Igen. Ez érdekes. Revelio. Completed that errand for me? Mennyi így fél kapok ezért? Wish I could see Lawley's face when he realizes his prized possession is... Well done. I'll take... I'd like to be paid. Oh. It wasn't as easy to come by as I had expected. I'd like to be paid for my troubles. Only fair, I suppose? No. I can respect your business acumen. Here's a little something for your next trip to Zon. Thank you again for your help. Mit kapok érte? I suspect you have a bright future. Úgyhogy csak azért kapom, ugye nehogy ne kapjak más. 180 XP, oké, az nem rossz. A 180 XP az azért, az valami. És még 500 pénz? Oh my god. Okés. Rávettél megcsinálni összes mellékült. Annyi melléküldőt is van itt, ez hihetetlen. Mindenki ezt csak el kéne adja mindenféle hülyeségemet. Menjünk a... Menjünk ide. Legyen akkor ez inkább. Lassan. She has learned about some of what we've been up to. I'm hoping she may be easier on me if you are there. Invíz poti recept. Van.
Akarom adni ezeket. Az jónak tűnik. Aztán menjünk Room of Requirement-be. Ezt a sok marhaságot itt fedezzük fel. Igen, majd jövök mellékküldőz. Ja. Na, cső. Hello mindenki, Focus Poti, Maximum Poti. Csinálja nekem mondjuk edrőszokat, meg értesre. Vagy nem, mi van, mi kérne? Csináltok még Focust, csináltok még Thunderbolt. Azt ja. Na, tele vagyok nyilván. Ne a Thunderbolt-kat mondjuk. Ezeket itt begyűjtögetem. Ilyen menedékeket. Ennyi. Lehet amúgy itt még csinálok még itt. Riverfiget azt hiszem. Ja. És... Here identify. Aha, lettek ott aztán dolgok. Jobb kesztyű. Értem egyet. Ez defense-ben jobb, offense-ben rosszabb. Increase damage for Petrificus Totalus. Aha. Csak egyes szinten, az nem sok. Nem akarom a több defense, szerintem maradjunk így. Viszont kinézetre kíváncsi vagyok arra. Megnézhetjük, hogy néz ki. Ez lehet valamilyen build-el amúgy jól nézett ki, majd mindjárt ránézek. Semmi. Jobb sál. Egy jobb köpeny. És itt van még jobb köpeny. Egy ilyen ruha. Ilyenből pedig jobb defense, de rosszabb offense. Az nem... Frozen offense. Kell a damage. A damage. Rakjunk össze ide egy újabb vizét. Egy ruhát szerintem már egy jó ideje. Ez volt, most megnézhetünk van mást. Akár megcsináltam ezt a lovagruhát is amúgy. Lehetünk lovagok is. A lovag kesztyű. Van akkor a lovag sisak. Várja. Lovag sisak. Mondjuk amúgy ez nyilván nem ez rondán néz ki, meg minden, szóval nem ez lesz. Ez amúgy egész jól néz ki. Van egy pár, ami jól nézhet ki. Ezt szed le mindenféleképpen. Adnék valamit ezzel a izével. Ilyen arcmaszkával, csak mi lenne baszó sapka ehhez? Ez nem. Így amúgy valahogy jól nézhetünk ki. Ez azért így amúgy egész jó. Sál nélkül.
Ez így amúgy egész jól néz ki, most lehetünk így amúgy. Nyilván nem a legjobb tudunk egyike, de szerintem nem rossz. Valami ilyesmi üzével. Handle-lel így. Ez jól néz ki. Upgrade-olgatnék. Upgrade-re kéne izéket. Hát eltessek minden, hogy legyen minden. Grab horn. Ez fogalmam sincs, hogy szerzek-e. Ez egy grab horn. Restyle helyre. Restylot az pont szereztem, csak nem tudom hol tudnám betenni, mert nincs olyan helyem neki. Ez maxos lett. Aha. Ez jó. Még egy mellékül, ezt megveszünk 26-osak szerintem. Most ez így egész jó szerintem. Most ilyeneket nem tudom honnan szülök én úgy magamnak. Ez így. Ezeket viszont akkor mennyit adjuk el szerintem, azt... ja. Kinézik ezek, ja, akkor megyek. Megetettem ezeket a vizéket, átokat, meg minden, ez itt egy jó ideig eltart, és szerintem elég egy haszontalan egy feature, válmas, vagy minden, nem tudom. Lehet, érdekel nekem a Niffler. A Nifflert kiszedhetem és beteltek helyére ilyeneket. Hát az amúgy, akkor pont elférne a 3. Lehet kiszedem a Nifflert, és betettem a 3 Trestrált, vagy mi. Ha meg kell valami Niffler, akkor meg majd beteszem, vagy nem tudom. Olyan rundák vagytok, mint én. Ó, simi, meg kaja. Mi a búb? Úgy sajnálom! Véletlen volt. Bocsánat! Véletlen volt, álljál már meg! Nem csak elintelek, nem végre. Amúgy ez elég jó lenne, hogyha lenne erre egy gyors gomb, vagy valami, hogy itt mindent megcsinál magának. Elég unalmas dolog ezt csinálni. De... mindegy. Muszáj, kirakvédekhez kellenek. Kajáljatok. Itt fajál. Itt te is kajálja. Én sok kényűből sok ilyen munkáfon van szerintem, mi van? Na. Sok ilyen munkáfon van, szerintem nem kell nagyon többen. Minket majd lecseréltem valamire. Mert ez van bőven szerintem. Itt szerintem meg vagyunk, még van 5, aztán megyünk át a másik helyre, és akkor ott is csináljuk mindet. Csak meg akarom nézni, hogy mennyi ilyen enyúim vannak. Special hírből van, vagy kevés. Ebből hát van... Fastkin videóban van, a Niffler főr az mondjuk pont nincsen. Akkor a Nifflert vissza kéne tegyem szerintem. Mert az nincs soka. Munkafot kiszedhetem szerintem. A munkafot kiszedem, munkafokat és beteszem helyre akkor egyetlen Nifflert. Kéne több Nifflert szerezni szerintem. Mert kirakvédekhez kénének. Griffem van, Jabber Norton van.
Szóval azt akarnám, hogy be kéne tenni azért a Nifflert. Talán akkor a munka fog helyre, igaz? Nem lesz ez így tökéletes, mert így 4 helyre teszek egyet, viszont a Nifflerhoz kell ezek, mert nem kellenek, szóval... Igen. Menjünk át akkor a másik helyre. A másik hely. Nézzük, van itt. Itt tökéletesen be vagyunk telve, még minden, szuper. Ja. Typical puff skin Caligo. És... Erre Caligo. Annyira egy unalmas egy dolog ez az izében. Gamepont itt meg kell mindegyiket itt szaporítsam minden. Kellenek a upgrade materiálok, úgyhogy egyébként gyorsabban te életképes. Te sütsz el vagy? Ne is eszel, aztán még neked is kell lenned itt. És még neked is kell lenned itt. De is állj meg, enned kell. Te itt meg voltál már, jó? Neked van itt lootod? Bizony van itt amúgy. Van egy kis loot. Mindenki meg volt? Igen, okés. Mentem, cső. Csinálok még potikat. Legyen mindig minden. Mi a búbánat? Azt is csodál meg vicces testvérem. Na, ennyi. Menjünk. Mink Hogsmeade-be, eladok mindent. Mindenféle maradék geart, meg mindent. Aztán quest ezek. Hogy jöjjünk már mondjuk ide, mert ennek van egy questje. Questje, aha. Yeah, boy.
Elviszta az én gyilkoló képességeimhez. Mindjárt először eladok mindent is. És még annál többet is. Vegyek ilyeneket? Veszek ilyeneket mondjuk, mert van bőven pénz, aztán mindig legyen minden szerintem. Defense jobb. Defense az nem érdekes. Nyilván egyen nem találnak el téged. Akkor nem sebződsz. Csak a damage kell. Ilyen genyókákat például majd ültetek és hát ja. Doors always open. You be sure to stop by soon. Persze fiam, persze fiam. Revelio. Csinálj ezt a questet akkor menni. Hello. Is there something I can help you with? How do you do? I'm Saccharissa Tugwood, and I have an exciting business proposition for you. Now, it may surprise you to learn that someone of my obvious esteemed lineage would be in business. But I only want... I'm genuinely kind of sure how I'm done skating. That's incredibly nice of you. Oh, there's more. You see, I've been experimenting with a new beauty cream. A cream that will rid our glorious school of the hideous, greasy pustules plaguing our poor pubescent classmates. But I've run out of the key ingredient, booba-tuba pus. Booba-tubas do grow in the Forbidden Forest, however. If only I could pay someone to collect a few for me. What are booba-tubers? What precisely are booba-tubers? Disgusting things, really, covered in protrusions. One needs to squeeze them to collect the pus. They smell simply awful and seem to move on their own. Ugh, I wouldn't go near the things if it weren't for my devotion to my classmates. How on earth did you discover that booba-tuba pus clears one's skin? One cannot rely on spells for all appearance enhancements. The errant cast, for example, could relocate one's eyebrows entirely rather than merely thinning them. My darling and now perpetually surprised-looking neighbour discovered that on her own. Poor thing. I am convinced that beauty potions are the future. I'm forever looking for ways to make this world a more beautiful place. I suspected that if pure booba-tuba pus could cause boils, an altered form would likely reverse such abominations. And I was correct. I can try and find some for you if I... Marvellous. I'd go myself, but I only need a few booba-tubas, but they grow wild, so you'll have to look around. Our spotty classmates are counting on you, so you mustn't tarry. Into the... A világ végén van, de életképes. Beszélsz, nincs elég hely. These rocks have seen better days. Osztián megyek, te fogyatékos. Osztián megyek. Nem búvánatért vagyok, hülye. This is where Saccharissa said to go. Now where are those booba-tubers? Hello, Mongol. Nekem booba-tuberzeket kell találjak.
Valahogy errefele ilyen bootuberzeket kell találjak. Ez itt bootubers? Mi a búvánat volt ez? Milyen harcolnak? Itt van ez bootubers. Only 4 more, thank goodness. Uras troll. Uras troll, akarom intériózni, szóval hogy velem legyen. Gyere troll! Elég erősnek tűnik a gyerek. Azt nem lehet leperizni. Haló, azt levédtem! Ott terébe kidodzsoltam, azt láttátok, hogy dodzsoltam? De ott kidodzsoltam! De maradjál már! Nem akarom, de extrémes csalásnak tűnik nekem, csak X ez túl könnyű. Na végre. Én megpróbálom leperipigyózni apádjukát. És... Én csak egy mongál. Ó, jobb maszk. Szóval tippeljek, ez nem lesz jobb, mint a mostani. Jaj. Igen, hát nyilvánvalóan sokkal rosszabb, mint a mostani. Kicsit jobb defense, de sokkal rosszabb azért. Ó, nem néz ki rossz. És most ehhez most át kell csinálnom kell az együgyezét. Szerintem csinálnom kell egy piros buildet ehhez, ez túl jól néz ki ahhoz, hogy nem. Ja. Csináljunk gyors egy piros buildet most. Van egy pár piros opció. Ez. Végülheti ez. Szerintem ez így. Van egy jó piros sálunk. Végeztünk. Okés. Megvan a piros build. Ez jó lesz. Kéne még egy handle hozzá. Jó. Revelio. Tegyünk még bobotubers-t.
Pókokkal én nem szórakozok, pókokat azok undorító fogyatékosak. Utána a pókokat utálom. Csak kicsi kis hülye. Lesznek még bogotúberszek. Még egy forest roll. Már leigzelem, erről megöltem egyet. Alig sebezte az X. De apát faszalt. Felnyom az összes létező damage képességemet. Azt se tudja, hol van a gyerek. Köszönöm, azt se tudja, hol van a gyerek. Azt se tudja, hol van a gyerek. Megkapta. That should do it. I'd better get back to Saccharissa now. Jön vissza. Álljunk az erre. Ő szerintem gyorsabb. Let's go! Come on, Highwing! Várjál, mindjárt jövök, talentpont. Mindjárt tegyen ki a talentpontomat, szóval. Tényleg van csomó, ami egész jó, de nem csodálatos. A bombárda upgrade amúgy az jónak tűnik. Akkor innen... Ez se rossz. Nem tudom. Direct damage or impact. Perfect protector releases damaging blast that breaks enemy shields. Csak perfect protector, azt mikor fogok? Tudja. Electrum, Freak Fire mentes dolgokat akarok. Range and damage of potion effects are greatly increased. So a potion causes the attacks to have addition increased damage and break enemy shields. Ez amúgy egész jó. Ez jó. Illetve az Ezurus izé is nagyon jó. Konkrétan haltatlan vagy 20 másodpercig. Ez az hihetetlen. Körülbelül 20 másodpercig haltatlan vagy. Ebből van 12-nál egy harcba, egész harc végéig haltatlan vagy konkrétan. Ez nagyon jó. Erre lehet el fogok élvezni. Oh my god, olyan volt.
tudom melyiket akarom. Ez jó, legyen ez. Legyen a bombarda upgrade, szerintem a bombarda az jónak tűnik. Legyen a bombarda upgrade most, ez a nagy robbanása. És ja. Hello. Saccharissa. Splendid. I hope it wasn't too much trouble. May I have them? It actually was a spot of trouble. You never mentioned I might encounter a troll. I think you should pay me more. I suppose a higher price is less offensive than being forced to regard the hideous, greasy pustules plaguing. Thank you, and your payment, of course. Now I can begin perfecting my potion to save our poor pimply peers. Don't know who should be more grateful, I or our unsightly spotty classmates. One day the wizarding world will know my name. You know, paste. I've been a small part of it. It's awesome money. Careful of the mandrakes. I haven't fed them yet. Good for you, getting all those foul goblins a hiding. Nekem mint identify. Always open. You be sure to stop by soon. Azert, Többi mellékküldit is csináljuk meg itt. Legyen mondjuk... Milyen ez? Hello, jöttem, na, visszatértem. Ott is gyerek. Hello, Mr. Pippin, you need help with delivery. Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few Amúgy invisibility ezt jól látom, hogy tejébe átlogom a sapkámon, mert akkor vége van mindennek. Every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. Egy kicsit átlóg, igen. Ott átlógos fakkána. Maszk. Ez úgy fog engem irritálni. Mindegy, kibírom. Ez jó néz ki a jelóban. I'd be happy to help with the delivery. You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully És mi van, hogyha ellopom, most nem hiszem el oda? Ad nekem invispotikat, őket ki kell szállítsak valakinek, és hogyha azokat nem szállítom ki, hanem magamnak elteszem a zsebembe, és feldökom a lyukamból. Kaptam 4 invispotit. Ebből csak 3 kell odaadjak. Kaptam egyet többet. Nem fogok én itt izégetni. Várjál, az jó, hát hogy 2000 méterre van innen? Úristen. Oh my god, mi a franc? It's like a place right out of a storybook. Revelio. Valahol a kis lútocska. Nézd a vízbe, te életképes. Fent látok komoly ládákat, viszont level 2-es ló. Cső! Madam Lawang, I have... Sent a child to do his work for. Always cutting corners and taking the...
Did he have you brew them for him? Doesn't matter. You could probably do it better than... So, why did you buy them then? Why do you keep ordering from him if you think the quality... It would seem I have more and more customers who are trying. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress. Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Akkor ezért kaptam ilyet, menjetek, használják, és a hámat meg oda adjam. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Az jó volt? It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Írjál, kilóg a maszkom a sapkámból. But certainly my Ashwine Gyere, másik have their reasons. kinézetet majd itt I'd alkossuk. forget I heard that. Very well. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered. You do that. What Megnézzük do you mi. have for sale? Árul. Halul nem is ad izéket, inviszpotikat. Neki azért kellett inviszpoti, mert ő árulja, de nem is árul. Halul. Itt leveszek amúgy endupoti, az jó lehet amúgy. Oké, fiam, kérdeztelek? I appreciate it. Igen, persze amúgy. Irány vissza JPP Potion-nek hírd a... Yes, sir. Jó. Itt vagyok. Do let me know if I can be of any assistance at all. I delivered the potions to Fatima Lawang. Very good. And, I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help. And at least it's done with. Delivering those potions was a bit more work than I'd expected. I'd like an additional fee. I suppose that's business for you. Very well, I shall increase your pay, but I'm not at all pleased about it. By the way, I found this book of potion recipes in Cambridge. Might it be useful to you? Is this Fatima's recipe book? You should keep it. She doesn't deserve to have it. I appreciate what you're saying, but you have much to learn about respecting the property of others. Some things are sacred amongst potioneers. I shall return it to her immediately. Hello. Kér ma manit. A pénzt. 500 pénz. Gazdag vagyok, testvérem. Na, nem fogok itt venni tőle. Itt ilyen árakon itt minden semmit se. I hope to see you again. Farewell for now. Ki tudja. Menjünk ide most akkor. Pont itt van kint. Oké. Jövök, testvérem, mi a probléma? Van Garnoff. Hello? Is something the matter? Most decidedly, yes. My precious mooncalf, Biscuit, was abducted by poachers up north. Oh, the vicious brutes. I tried to fight back, but I was no match for them. I'm sorry about your mooncalf, Mr. Garnoff. Just Garnoff. I'm only one goblin.
not a particularly brave one at that. I have no chance against a pack of bloodthirsty poachers. Oh, my poor Biscuit. I can only hope she's able to escape. Why do you suppose the poachers took Biscuit? I have no idea. Mooncalf dung's highly valuable for fertilizing magical plants. Who knows what they'll do to her? She could be flogged, skinned, gutted and stuffed. I assume. Oh, Biscuit. A mooncalf is an unusual pet. She followed me one evening. Wouldn't leave my son. Mooncalves are often thought of as silly. I wouldn't trade her for a hippogriff or a hippopotamus. Or even a goose. I'll keep an eye out for your mooncalf, Garniff. How kind. If only all of Wizardkind was as gracious to goblins. If you do see her and can bring her safely home to me, I promise to reward you for your efforts. Do keep an eye out for her, and be careful out there. Poachers are an unscrupulous lot. I should try and rescue Garniff's mooncalf. Well, Sounds as if I'd need to head north to find those poachers. Itt van fent, okay. Yes. Világ végén van ez is Isten. Nem akadná be. Jó. Poachers! Garniff was right then. I'd better be careful. Ugye akarok leszállni erre a hülyeségre. Mi a búbálatért faszáért nem szeretem. Mit csinál ez a fogyatékban? Úristen, ez a... Mostantól csak szép... Oké. Mostantól csak seprűzök, ez a hülye... Gyerek, ez... Úristen, de hülye ez a fogyat... Mi a búbálat fiúkát csinálsz? Én megörülök. Szállj már le. Szóval, repülünk. Ez... egy jobb dolog. Más XP. Harcolgatni kell, vagy mi? Voltok őket. Tehát rá fogok azon, vagy picit miért is nézzük. Már lepetrifikusozni őket, azt ja. Igen, menjél minden messzebb tőlük. Annyira hülye vagy, ez hihetetlen. Animagus kéne. Menjél eljöttön messzire. Hogy ne hallja meg ezt. Oké. Rámegyek az animágusra. A dualistát kéne szedni, a dualist az erős. Szia Eszter! Hello, hello! Üdvözöllek itt. Ja. Szóval egy pár dolgot csináltam már ebben a streamben, miről lemaradhattál, de nem tudom pontosan igazából. Biztos meghallja, hogy ezt megölöm. Itt haladgattunk minden. Jelenleg mellékküldőket csinálok, mert jó kis pénzeket tudok szerezni. Most ezt megölöm, biztos észreveszi a másik. Nem veszi észre, oké. Lenne, hogy te itt nem jönnél rám. De menjünk mögé. Megfordul. Jó. Oké, és meg vagyunk. Ja, szóval ja. Mindenféle mellékküldőt megcsinálok pénzekért, meg XP-ért.
Azt hát ja. Now then, which one of you is Biscuit? Hát mi a búbánat? Revelio. Most nekem is kapjam el őket mind? De elmennek. Egyesébe kell mindiket kapjam? Ó, anyám. Revelio. Revelio. Glacius. Mikor tudom meg, hogy melyik a biszkit, ugye, ami kell nekem? Revelio. Világ végét is elmegyünk már. Revelio. Glacius. Revelio. Glacius. Revelio. Glacius. Revelio. Megkaptam már egyetlen a biszkitet? Szerintem megkaptam azt, hogy már Rescue Biscuit, nem? Nem, várj, még nem. Hol a többi? Ott van még egy. És nem tudom mikor tudom meg, hogy megvettem már a... Itt van, ott írja fent a Biscuit the Mooncalf. Ez itt szerintem az, hogy kell nekem. Na most megvolt, most ez... Az a kérdésem, meg volt-e csinálva az, hogy direkt a utolsó, akit felszedek, az a biszkit, a Lina biszkit, akit utolsó fognak felszedek. Vagy pedig ilyen balszerencsés voltam. Tehát tipre meg volt csinálva az, hogy direkt a utolsó legyen, akit felszedek, az lesz a biszkite. De lehetséges, hogy csak legszerencsétlenebb ember vagyok a földön. Ez hol van? 5 időt van, ne? Don't you fret, Biscuit. Hello. Garneth, I've rescued Biscuit. You have? Oh, is she hurt? It's taking both of us. If it weren't for me, I suspect those poachers would have flayed her alive. Oh, perish the thought. Thank Merlin you were able to save her in time. I cannot wait to Látom, get hogy her home. írtál este, amit visszamondtaláltok. Az nem tudom mi lehetett. Micsoda? She'll be glad to be home. I'd like to. Nem fogom magamnál tartani, nem. You can Több have her pénzt kérek. back for the right price. Of course. I would pay any amount for the safety of my dear Biscuit. Oh, my sweet little Biscuit. My wise, noble mooncalf. And here is your reward, of course. Well deserved. As I said before, you have restored my faith in wizard kind. You've restored at least a modicum of my faith in wizard kind. Biscuit and I can't thank you enough. És XP, ez csak 300 pénzt öblött, eddig 500 pénzeket kaptunk. Többitől. Papi, Neti, és sok más mellékküldi. Ez valami Conjuration Spellcraft, ez valamilyen új, nem tudom, Spellcraft hírség, ez biztos jó.
Na. Glad you came. Van bent, szerintem itt bent élő 3 küldetésem. Tessék, mi az Isten? Hello, Serona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgok? I did, thank you. In fact, we're working together to try and rein in Ramrock. Are you? I suspected you and he would get along. Perhaps best I don't know details of your plans. Then I shall refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something? I do. I thought you might be just the person to do a favour for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. She's lovely. Her late husband Aidan was a friend of my father's. In fact, I'd stay with Dot and Aidan the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might pop in and see her. She may need some help collecting ingredients for her supply of Wiggenweld potion. And you could retrieve something of mine in the process. A box, full of old letters and such. Why does Mrs. Sprottle keep a supply of Wiggenweld potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Why did Mr. and Mrs. Sprottle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. Try and stop by. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aidan was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Please do give Dot my love. Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Hello, Mrs. Sprottle. Actually, still on the line. Außer, if I'd come and see you, excuse me, did you say something was... Mit mondjak? Mit mondjak? Bardolph Beaumont should have returned by now. Had by dark wizards he was. Oh. Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Bardolph Beaumont should have returned by now. Ez itt normális ugorás, ez pedig rákérdez a lényegre gyorsabban. Nekem kérem a gyorsabban a lényeg. Excuse me, did you say... I did. I don't think we've met. I was just worrying about Claire Beaumont's... Rumor is... Biztos. I fear I'd help search. Why would Bardolph... Oh, Szinte annyira érdekel. Do you think Bard... No. He swore he'd be... I can certainly look out. Any help would be appreciated.
I can tell you that Bardolph was last seen in the... Claire will be at her shop if you'd like to speak. Revelio. Miért a loot van mindenhol amúgy? Ezeket én megszerezném. Jó sok loot. Nem tudom, mit akarok pénzből csinálni most, mert van 10 akárhányezer pénzem. Nem tudom, mit akarok belőlük venni. Lehetnék belőlük jobb potty station, talán kb. Annyi. Mi van? Ez első köv, miért nem izélődött? Szóval jobb potty station-t, meg nem tudom mi értelme. Lehetnék ilyen harci növényeket, meg potikat, nem tudom, de egyébként meg van minden, ami kell. Hát van, maximál eduroszom fókusz, meg ezért nagyobb ilyen főzök otthon őszébe. Hát lehetne ilyenek, amit vehetnék még azt igazolva ennyi, nem tudom. Ja. Nem ide akartam teleportálni, ó Istenem. Anyám, nem ide kell jönni. Istenem. Nincsen kötelező vízi. Elrepülünk. This could prove dangerous if I'm not careful. Kell tenni a diffindómat amúgy. Ja, hát kéne menjek. Nem tudom, és hogy nem találjál? Ó, anyám. Nem vannak amúgy? Ennyi dobálni való dolog van, ez annyira jó érzés. Olyan jó érzés csak hozzávágni mindent és mindenkihez. Haló. Want to know what really happened. Confringo! Defender! Revelio! Mondom, mi az ankoratív kivardakat. Loot. A bőrnökök azok nem én gyerekelnek. Akkor nézni, hogy ilyen challenge-eknél itt ilyen maszk, ilyen videó. Még volt ott az évben, várja még. A requirement. Akkor merre kell menni? Fel. Revelio.
Hogsfield. Where to find Mrs. Sprottle? Itt volt egy anyám. Mindegy. Hello? Brown Rock's loyalists are a menace. What can be done? Ez itt nekik különkövetése, ez pedig itt van alapból előző. Madame Beaumont, I believe I have some news of your brother. Badolf? What do you know of my brother? What? This is a person in your life. Tudom, ezt. I'm afraid he's joined the Ashwinders and has no interest in returning. What? No, this can't be. He was seeking their advice, that's all. I'm truly sorry. I wish it had been better news. I wish you well, Madame Beaumont. What more could I have done? Oh, És ezt gondolom, hogy jobb válasz, mert ez másik az például meghalt, akkor meg itt így rosszabb lenne minden. Badolf, my dear. Nekik is van, akit melyik küldjél. Badolf, you wouldn't have left without saying. I couldn't help but overhear. Did you I did. Ranrock and his followers have... It's Ranrock I have to thank for losing. I'm simply at my wits' end. You said Ranrock's loyalists have set up... To the south, across... I won't go near. Why don't you simply leave the area for now? Up a Hogsfield. I can't believe he's... Part of me wants to avenge. I'm unfortunately quite familiar with Ranrock. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury. We should not have to live in fear. This is our home. Mennem kell harcolgatni, jó, az már érdekel. Best be on my guard. Igen, harcolgatni. Igen, nyílni pár ilyen loyal szövzeket, pont utálom ezeket a goblinizéket. Ezekkel nem szeretek harcolni. Én itt sem vagyok. Én próbálok valami erősebbet talán. Nem, tesó, hogy vesz észre? Nem látsz. Sokan vagytok. Mi volt? Olyan, mondd meg őszintén, mi történt? Mi volt ez? Miért nem halt meg? What? Nem értem, mi van? Incendio. Gyertek! És mi van? Na vége. Megvárom, hogy elkezdjék, mennyire akartam. Ó. One less human to worry about. One less human to worry about. How dare you? How childish! Mi a búgának? Ezt akartam, nem mindegy. Ó, ez jó robbanás volt. Revelio. Ranrock has fooled you all to your demise. Lesz még egy ilyen goblin hely. Akkor sokkal harcolnak, nem? Ez jó lehet nekem. How
I'm such arrogance. Let's get it. There you are. It's so rather unwise coming back this way. Mi a fucking hell történik? És rengetegen vagytok. Nyugodj már! És mi a... Én tudom megfogni. Van. Both camps cleared. Madame Beaumont will be glad to hear that. Megvan. Mi történik? Revelio. Mindegy. Nincs sok, azért jó. Van még hívott, én csak az jó sokat elhasználtam már. Kell kicsit utánpótlani. Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? I do miss the bustle of... Hello, Madame Beaumont. Good news. You cleared them out? Typicals. It was harrowing, and they dug in their heels, but I managed. Oh, I wish my brother could have done what you did. Perhaps he'd still... I'm especially grateful. You did, for Bardolph. You saved our hamlet, my... I fear for other hamlets. Pénzt kérek. Jó? Nem kapok pénzt. I should be going. Haló? Bard, thank you. Sincerely. Kérek, hogy szíves lépi pénzt. XP az már jó, oké. XP az jó, pénzt az nem. Bardolph, you wouldn't have left without saying goodbye, would you? Nézzük meg ezt. Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help. And she's correct. I'm sorry for your loss, Mrs. Oh, thank you. If you wouldn't mind gathering some hawk clumps for me, I'd be happy to compensate you for your... That I have some. I can certainly try it first. Van nekem. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting hawk clumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawk clumps and collect the box of letters there. Sirona? Nem érdekes a VÉGStomn mert nem tudom számítani. Thank you. Szóval kell menjek, mit? Itt mi az ki az? Biztos. Nem kaptam küldetésre, és mi van? Mindig van itt bőven. Find and enter the cavern. Ja, most ez kell. Ez lusta vagyok, szóval. Ja. Csináljuk azért, a fölküldött, ez unalmas már. Kezdem megunni itt. Igen. Menjünk, csináljuk akkor a mapchamber-es dolgot. Ja. Mindjárt visszatérek, addig ide betelt. Nem tudom, hogy itt hol történni bármi.
Szóval itt én el fogok menni egy percig, kb. Mindjárt visszatérek. Ja, mondjuk egy fél pillanat. Vagyok. Köszönöm. Welcome back. Hello? Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Oké. Akkor megyünk a következő trialra. Nem jelent itt meg. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Kaptam. Oké, és Professor Fighez kell mennem. I'd rather go alone. To a dance? Why not? Revelio! Itt is van ment egy flu. Én nem, ez felettem van. Okay. Hello, Figure. I hope Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research.
That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Köszönöm, Black vagyok. Ez a igazgató. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Aha. Igazgatók. Ilyenkor, hogyha én át akarok költözni. Itt idézek ki. Na. Nincsenek képességek se, nem tudok varázsolgatni valamiért. Professor, a moment of your time. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not. What's best? I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student? I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather... Stand proud, purebloods. The future is yours. Milyen Isten? I thought I heard the headmaster approaching. Én vagyok, igen. Mikor beszélsz a igazgató? I wonder almost daily why I accepted this appointment. Professor Black, how are you, sir? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. Are you feeling all right, sir? You don't seem your... I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I... Yeah.
Has anyone... Something is Igen, ennyire titégosan beszélek. A word? Hello. Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. What did we do to deserve him as a head? Chewing with your Tessék? mouth open? Halló? Where are Ezt your tessék, manners? mit mondtál? Azt mondta, mit tettem? Mit tettünk, hogy megérdemeltük őt a igazgatónak. Utána engem ez az ember. Hát nem úgy engem, hát a professzor, ugye. Őt a headmastert. Ezt azt, aki vagyok itt. Ugye. Oh no, it's the headmaster and he's coming this way. Oh. Miss Broom! Oh, Professor, this is an interesting surprise. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift. Charms, sir. Non-verbal spells. Well, keep at it, Broom. And before you... They're not invisible. I mean, I've seen them about. Speaking of invisible, where's... Something seems a little off with... Mire fez? I haven't time for any of you at the moment. None. Professor, I need to speak to you. Ivan. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I don't miss him. Huh. He's handling secret messages. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply... Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Ez nagyon jó ez a jelenet. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never... That ought to give Professor Fig some breathing. Karácsony van? Mi ez Isten? Hard a worker as any house elf. Scrope. Hello, Scrope. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Question me? How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course, Master does remember it.
Do it, strength. To do it. Ó, anyám lyuka. Hol a Nikolából tudjam, várja. Idióta. Várja, melyiket? Ez? Of course I remember. It's the black... Is Master giving Scrope a test? Ez. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Nem. And, of course, as Master knows, it... Ah! Ugye, találtam. Yes, of course. Francia. I order you to pronounce it for me. Oh, Master knows. There is another matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. Now, off with you. Off. Apologies, potion's wearing off. I best get out of sight. Nem erre. Ide. Letelik ideje a pocinak. De el kell bújni. It's wearing off. Rakt. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Okay. XP. Oké, és mit csináljak most? Most van az, hogy fogalmam sincs, mit akarok csinálni. Hogy ilyen mid dolgok vannak mindenhol, hogy nem annyira OP semmi se, de így valamelyik csinálnak, hát kicsivel több damage, hogyha valamikor ritkán benyomnám ezt tökéletesen, akkor az egy kicsit jobb nekem, kicsivel több stunolási idő, aztán jobb stealth, azt nem tudom. Aztán itt nem tudom. Spell for this person's cost is mirror. Jaj, visszajöttem. Hello, hello. Ülteszer. Szuper, szuper. Most tudsz segíteni, hogy mit fejleszek ki? Mert fogalmam sincs, hogy mit akarok fejleszteni. Hogy itt nagyjából megvan minden fontos, most van egy-két dolog, amit egy kicsit segíteni, de nem annyira nagyon fontos. Aztán, ja, nem tudom, hát itt is fontos dolgok meg vannak. Itt kornál is még vannak ezek, amik nem tűnnek rosszaknak, viszont nem is tűnnek nagyon OP-nak. Aztán nem tudom, hogy stealth-et megírja fejleszteni. Hogy itt ezek mennyire jók-e. Vagy Room of Defilement-nél az Edulos Poci az jónak tűnik-e? Az, hogy halhatatlanok vagyunk-e? Egy jó ideige. Az jónak tűnik. Azt ja, nem tudom. Ja, a Maximum Poti upgrade is jó amúgy. A Maximum Poti még többet sebez és shieldeket szétszed. Ez jó. Eddig mennyi órát játszottál? Ja, megnézem. Játékban van nekem, nem tudom megnézni, anyám. Én nem tudom megnézni benne a játékban. Hát a streamet, emléksztek, úgy kezdtem el a streamet, 25 óra volt benne. Elkezdtem a streamet 2,5 órája, akkor az ilyen 27,5 óra. Van benne egy ilyen 27,5 órám kb. Összesen. Úgyhogy ilyen 27,5 óra kb. Az nem tudom, hogy jó haladok el, vagy mi szóban. Meg tudom mutatni, hogy hol tartok, vagy milyen. Hát
Nem tudom, úgy vagyok, már megvan minden cucca. Kivéve az egyetlen az Avada Kedavra, az kell még csak. Úgyhogy, igen. Azon kívül minden megvan már. Úgyhogy szerintem 27 óra alatt ez azért nem rossz. Ja, nem tudom. Szóval nem tudom, mit fejlesztek. Szerintem legyen izés, ez akkor a maximum poti upgrade. Aztán nagyon jó haladsz. Na, köszönöm, szuper. Mit csináltam? Na, okés. Akkor annak örülök. Igazából. Szuper, szuper. A világ végén van. Azon gondolkoztam, hogy ez a játék után mit akarok csinálni. Ezt kiviszem. Nem tudom mikor lesz vége amúgy. Hát még elvileg, ahogy az én tempóban megkérdeztem ilyen ChatGPT-nek is, mennyi idő van még nekem hátra. Azt mondták elvileg ilyen 15-20 óra maximum. Elvileg ilyen 15 óránál több az nekem még már nincs benne, szóval... Ja. Elvileg ilyen 10-15 óra. Aztán talán végén már a game-nek, hogy utána mit akarok csinálni. Azt nem tudom pontosan. Hát Terráriát azt folytatgatom, azt mindig is tesz, gondolom, csak... Nem akarok csak Terráriát, az unalmas. Szeretnék egy másik játékot mindig Terrária mellé. Hogy mi legyen a játék majd most Terrária mellett. Ó, ezt meg akarom csinálni. Szóval lusta vagyok szerintem, de... Hát meg kéne csak hol vannak az izéket. Itt van a 2 izés. Hol van a másik ilyen genyó hozzá? Ott van. Ezt megcsinálom. Nem tudom, tudod-e, hogy kell megcsinálni, de én ezt megtanultam. Megmondom, hogyha nem tudnád. Szóval van itt a középen a nagy szám. Ez kell a végeredmény legyen. Össze kell adni a 3-at körülötte, hogy meglegyen a nagy eredménye. Szóval van nekünk 15 egy ilyen nem tudom milyen állat, és egy kérdőjel. És akkor nekem kell még 10... Mennyi? Várjál, 10? Nem, mennyi? 8? Ugye? 8 kell nekem? Nem vagyok ugye, várjál. Igen, 8 kell nekem, szóval még nekem kell, hogy ez a 2, ez így legyen külön, mind a 2 8. De várjál, nekem 2, nem, várjál, nem. Ezt meg kell tudnom még, ki fog jönni, még Hogwarts Legacy 2. És az mikor jön ki, az még egy pár év, nem? Szerintem ez még egy pár évet még lesz. Megnézhetem. Nem. Release. Azt mondja, hogy 2026 kötője 2027-e. Úgyhogy a 2027-e, hát ja, azért még idén lenne pár játékot még, amit tudnék tolni. Na szóval van ez az állat, ez itt ugye 0, 1, 2, így kell számolni. Ez itt 2-es, akkor nekem kell 6. Ez itt egy 6-os száma. Akkor várjál, a 6-os az pedig 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ez a gecko. Ez itt elvileg egy gecko. Akkor a másik az pedig 19, akkor egy sárkány, meg a valami, akkor 0, 1, 2, 3, akkor az ott a 3, és akkor 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 meg 9, 12, akkor kell nekem még a 19, ez egy kicsi, ugye, kell nekem 7, akkor a 7-es az a 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, az a polipe. Ez itt elvileg egy ilyen polip kéne legyen. Ez itt. És így kinyílik. Igen. Yes. Szóval azon gondolkozok, hogy akkor milyen játékot toljak még. Ugye, amit fogok tudni ezután tolni. Hát...
Gondolkoztam Souls-like játékokon, nem tudom, ismered a Souls-like játékokat. Például Elden Ring, a leghíresebb példa. Ez fogok, mi van? Szóval én Elden Ring meg ilyesmit akarok majd kipróbálni. Csak hát $60, 18.000 forint. Úgyhogy igen, nem vagyok milliárdos. És de ez itt van. Ja, szóval Souls játékokat nem tudom elmagyarázni pontosan. Bossokat kerülni ott is, meg felfedezni, mit tudom én. Szóval azok elég nehéz gémek. Elden Ring legnehezebb, vagy nem legnehezebb, ez legismertebben. Legnehezebb az nem tudom melyik. Szóval olyan. Csak $60, 18.000 forint. Azért egy ilyen akcióra megvárok valami, hogy valami akció legyen, vagy nem tudom. Ilyen téli, vagy nyári valami akció. És akkor ilyen 35-40 dollárért meg lehet venni. Ez hol van? Ez másik oldal, mint. Szóval amikor valamilyen akcióval lehet megveszem is. Ja. Itt van. Ugye nem tudom azon kívül, akkor mi mást akarok még tolni. Majd kell nézzek jó játékokat, amiket még ki tudok próbálni. Ez nem jó. Ezen gondolkoznom kell. Ó, hát is egy. Valahol. Most már nem hallom. Hármas lok, mi a jó? Lesz bent ez a field guide. Level 2-es. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Ugye mondom a kódot, csak átjövök a másik oldalra, mert ott van egy szemes láda. Mi a buvanat ez? Várjál, mi? Ez mi ez? Ez kell valami kulcs, vagy így vad? Ez gondolom, hogy valamikor kell valami kulcs, vagy nem tudom. Okay, is for the password. Toujours pure. Revelio. Yes. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Mentünk akkor igazolnak az irodájába, nagyon epic meg minden. Szétkúzolom az egészeten, beírok 35-öst magamnak, és kirúgatom a izét. It's good to see you. Mindenki mást All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. What will I find? What can I expect? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale. I suspect. Your suspicions are correct. Has this been under the headmaster's nose all this time? Az itt lesz bent, ja. Oda fel kell menjek, akkor megnézzük, mi van itt. Revelio. Miért nem nyílik ki? Halló? Revelio. Itt mi akar lenni? Nem akar kinyílni? Okay. Revelio. That must be the pedestal. Mi a jó flika? Belettem szoppant vagy könyvbe. Where am I? Hello? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place.
You may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Erre kell menjek. Akkor erre jövök. The first you will need is a cloak. Nincs semmi. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Nincs láthatatlan köpenyem. Mi a jó Isten? Ez miért néz ki ilyen jól? Azt a... Halló? Na, megkaptam az izét. Oké. Így elolvasanak itt. Itt sem voltam. I should have run when I could. I'd be free by now. Mi a jé? I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Itt hogy akarok át? Az ide néznem. I need to time this just right. Fussál, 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 fussál. Ez az egyik legjobb küldetés. Na, az jó. Hát ez jól néz ki, eddig ez komoly. Oké. Miért néz ki ilyen jól, úristen? Megint itt van az a halál. Mi a halál vagy te? Elment. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Mi történik? Jaj. That's Dark Mongol, jaj. Oké. Nagyon sok, a minimapot nézitek, tele van. Rengetegen vannak, a minimapot nézitek, úristen. This is my chance. I'm coming, Neve. Too many. I must cross this road as fast as I can. Menjél. Rengetegen vannak, úristen. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Nehogy ide gyere. Cserébe ide néz. Fordulj el. Észrevesznek. Szerintem az egészet újra kell kezdenem, szóval nagyon nem akarom. Fussál. Ott a halál megint. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. Úristen. I need to turn back. There's no getting past them that way. Menj be, menj be, menj be. That doorway looks like the only safe way forward. Closed tight. No way but forward, I suppose.
Az állat. Mivel Leo nem mutatja meg őket. Hogy menjek el? Ez ide jön. Now's my chance. Miért vagy ilyen lassú? Gyorsan. Menj át. Oké. Az mi ez? That's the way forward. Akkor menjek. Mysterious cloak. Can this be? I think I'm invisible. Dökülni? Most teljesen láthatatlan lettem, vagy most mi? Így jobban, nem tudom, hogy jobban láthatatlan lettem, vagy most mi történik? Erre kell jöjjek, vagy most itt mi? Jó, biztos, hogy nem? Jó, higgy vagy, biztos nem? Halló, ki lettem zárva? Várjál, most akkor láthatatlan vagyok? És tényleg most teljesen láthatatlan lettem. Teljesen láthatatlan vagyok. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? Úristen, tesó. Azt az állat, ez nagyon jól nézett ki, úristen. You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Most visszamegyünk ugyanoda. Do not squander its extraordinary power. Nagyon jó kis pálca, nem tudom. Mysterious wand. Use. I've never felt such power. Nagyon erős vagyok. Azt, amit csinál, úristen. Olyan pálcát szereztem, ami így... Tesó, mi az Isten? Itt visszajött a HP-m, meg az... Oké, most valószínűleg harcok lesznek. Viszont ezzel nem nagyon félek szerintem, mert ezzel csak szét tudok verni mindenkit. Tudok menteni? Jó, itt. Nem chill. Köszönöm szépen. Spomolok le. Igen, de jönnek egy páran. Van a izém is, én sem Magic Winterem is amúgy. Lehet betartógatnám egy menőre. Menjen vagytok. Akkor már egyesével leszedni őket, hogy a többi ne lásson rám. Ennyi. Oké. Tudok küzdeni és így. Ennyi nem. Yeah. Nem látsz. És akkor nem látsz. Nem tudod betölteni, ó, ez az idő, hagyján. Idős. Running fix. Kinek ott húzzak? Lehet leigszerek egy párat amúgy. Nem. No, menj innen.
Nem is... Nem jelezte, hogy lő. Nem jelzett, hogy lőnek. De még mindig spawnolnak le. Mennyit kell, hogy megöljek? És a végén van. Nagyon sokan vannak, úristen. Es kombó van. Megvan. 77-es kombó lett, azt az állat. Revelio. Valami loot. Ó, ezek hírpotikai. Köszönöm szépen a hívatikat, ezt elfogadom. Még hívpoti. Úristen, mekkora aréna ez, nem akarom. Itt mennyien fognak őszintén rám jönni amúgy itt? Őszintén hány millió nem lesz rajtam? Ez nagyobb aréna, mint a... Nagy Magyarországban ilyen, nem tudom. De itt vége mindennek. Ja, igen, boss fight. Azt is ér le? Hát nem szerződött olyan nagyon sokat. De én eldesem, mi a búbánat? Y-nal, de miért nem vágta hozzá? Nyomtam Y-t. Akartam szerezni én sem egyiket. Szóval van 13 perc a... Nem 13 percen van, hanem azt, hogy annyi idő az a dueling fields-e, ez mennyi ideig tud ez eltartani, hogyha... Ez a legjobb idő az a 13 perc. Úristen. Még egy troll. Apám. De szerintem azt kicsiket először már nem tudom, hogy spawnol le újakat, azt van-e értelme így. Páthúzz rá! Ott van! És nem szíveszte egyáltalán! Úristen! Gyere nekem! Protégoztam.
Konkrétan eldesseltem. Konkrétan eldesseltem ott. Állj már meg! X-el le. Meghalt. Ó, Istenem, mi lesz most? Kettő is! Úristen. Remélem nem kell... És ha itt meghalok-e, akkor itt... Ugye nem kell legelejéről elkezdek amúgy mindent. Ezt levittem. De hogy... Ne. El fog fogyni a hírpotim. De... Megnyom az Y-t és nem vágja hozzá. Nem is, meg se sebzik kb. Nem csak az izével, van esélyem őket sebezni amúgy? Az Ancient Magic-kel? Az Ancient Magic szerintem a legfontosabb, mert csak az Ancient Magic-kel tudom sebezni. Ez... Amit tényleg lesebzi. Csak annyi. Ekkor az spawnol le új embereket, szóval nem érdekel a kicsiket ölni, mert van végtelen. És szeretnék nagyobbra menni. Most az Instant Magic-eket felszedni, azzal tudom csak sebezni.
megnyomtam az X-et! Miért nem működik a kurva Infernum Magic? Egy meghalt. Ott! Tesó! Eldesseltem! Eldesseltem! Igen, a saját társait. Ezt nem tudom levédeni. Nem lehet hozzávárni. Léci, hal meg! Nem van. Az mi volt? Elég legyen már. Úristen. Elment. Elment. Azt a kurva élet. Legyen már vége ennek, mert én itt el fogok sorvadni. Legyen vége, légy szíves. Kérlek szépen, legyen vége, könyörgök, légy szíves. Ilyen boss fightot sem láttam még, azt... A simple stone. This must be for me. Mysterious stone. You are far from finished. Pass through the morning. Nothing is what it seems. Mi van? Van egy kültrája. Dear sweet Neve, dead. És most mi a... Let us always honor her. We won't be the same without her. Csináljak kővel. Csináljak egy kővel. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self.
But there's no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Írjál bele a kis bigyómba. Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin. Fáj a kezem, esküszöm, hogy fáj a kezem ettől a harctól. Don't worry, he has no Ez idea a boss fight, ez borzasztó. Don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands. saw what I did for my father. Nia, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Fáj a kezem. Nem jó. Revelio. Negyedik traileres emberke. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? Nem csak 3 trial van. And I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling Hány trial painful van? emotions? She was. That's fascinating. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of 4 power. trial van, akkor igen, akkor tényleg ez az utolsó trial lesz. In fact, Mert ez 4 trial van összesen, akkor utolsó trial jön. Úristen, tényleg lassan befejezzük. Szóval most mennyit szenvedett, és azért szenvedtem ennyit, mert én nem tudtam használni a saját dolgaimat. Ugye külön egy fegyverem volt, plusz egy ancient magicem, egy brusztán unalmas, hosszú, ilyen 10 fájdalmítót, sziget pemelnemető gombokat harcoltam. Semmi értelme. Olyan harcokat kiállított, tudom használni a saját képességeimet, meg minden. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was.
And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Oh. Akkor most mi van? Kérek egy szünetet. Revelio. Elmegyek mindjárt, elég küldéket csinálni szerintem. Amit láttad, igen, ez itt a utolsó hely. Egyedik hely. Sebastian, igen! I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Nézzük meg. Ott lesz-e az Avada Kedavra? Még nem. Oké, nem. Ez itt a főküldi. Ha ez itt a főküldi, akkor tipre ez utána lesz egy mellékküldi a Sebastiannal, ahol az Avada Kedavra. Avada Kedavra, az lesz. Avada Kedavra. Nem Abracadabra, hanem Avada Kedavra. Avada Kedavra. Mi van? Hogy jövök-e? Csináljunk pár mellékküldit, mert fáj a kezem. Itt melyik helyre kéne raportálni oda? So frustrating. Hello? You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful? Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective.
Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Ó, blokkolom éreket. Mi van? Mi van? Oké. Nyink. Poppy. Poppy. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details.
In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. I'm sure you had your reasons, but breaking into Alfred Lawley's home wasn't the brightest idea. Oké, meg volt. Csináljunk ilyen vendégküliket? Kéne. Csináljuk ezt itt mondjuk. Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine Willardsey. Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. What were the horrible stories you were told about the Forbidden Forest? Oh, goodness, everything from students being mysteriously beheaded to terrifying spider dens. Oh, trust me, you hear that at 11 years old, it sticks with you. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind. Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the Forbidden Forest. Good luck. There they are. She wasn't making it up. Well, we've come this far. Miss Willardsey might get an answer about these butterflies. Vetni kell a lepjéget, merre mennek. Én itt okosan itt megyek így fent, mert nem akarok lassan. Jaj, te hülye. Átadom. Revelio. Fel ide. Miss Willardsey will never believe where the... Well, well. Look what we have here. Oké, innen én mentem, te hülye vagy, biztos, hogy nem. I've always said that travel broadens the mind. Revelio. Oh, please tell me you have an answer for me about the butterflies. Persze, fiam. Hello, Miss Willardsey. Well, what happened? Did you find them? Yes, something is here. It's in the air was well rewarded. Itt mit mondjak?
Hello, Bence Weiner, 21-20. Azt mondja, hogy első. Oké, és... They Oké. led me into the forest and revealed a treasure. Üdvözöllek a streamen amúgy. I'm glad you were Remélem rewarded for your minden efforts. jó, meg minden. Perhaps one day I'll be able to bring myself to go into the Igen, forest. For ja, now, nem tudom. I'm happy simply knowing there's something so lovely to see, should I dare. Okés. Szuper. Na. Szóval. Remélem jótaik állapotban minden. Itt szeciókat hallgattunk minden. Így mondjuk most ezt csináljuk meg. Jelenleg mindenféle mellékült csinálok, mert megfájult a kezem ezétől. Mi? Ez hol van? Ja, itt. Oké. Szóval itt volt egy ilyen boss fight vagy micsoda. Nemrége, ugye a harmadik ilyen főküldés trial-t megcsináltam. Most jön a utolsó, a negyedik trial. Majd. És igen, ugye az a hely nem emlékszem rá, nem tudom. Persze. Várjál, ez ugyanúgy ez a főküldi, vagy ez... Nem, várjál, ez itt ez egy másik dolog. És itt van a főküldi, itt van vele még egy, nem tudom. Szóval... Olyan boss volt, hogy mi? Mr. Weeks, Mi van, hol tartottam? I was Szóval able to nem set a tudom. record on my broom. Így elvette a fegyvereimet, nem fegyverem, mi ez? Varázslatömet. Hát ilyen parazolt világban voltunk, vagy nem tudom, emlékben, vagy nem tudom, azt kellett harcolni, nem Száraz vagyok már, nem csak beszélni. Oh, thank you. That's precise. Even the naysayers. Why would anyone doubt your ability to upgrade brooms? No, you'd be surprised. Those people don't appreciate the sense. I have a friend in Rome runs a shop like mine. And where would we be without... I'm excited to hear more. I have a very good... How to address the issue of altitude as it relates to speed? Lehet venni több seprőt, hát nekem megvan már a legjobb seprő a földön. Hihi. Thanks for stopping by. Hope to... Welcome back. I've arranged a special price on the broom upgrade for you. On the weeks. Spectacular news. The broom upgrade's ready. Stop by the shop when you can. Mi van? Épp hogy jöttem ki, jövök vissza, és is van egy broom upgrade, vagy mi? Oh, broom upgrade. An enchantment that increases acceleration and speed. Jó, hát testvérem. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Okay. Broom upgrade. I must tell you, half of Hogsmeade's been by the... Without the information you provide, it may sound ambitious. I wondered, if you were to test this... What more can you... It's just a jaunt from it. Some of your clients... A bit surprising. I hope that won't deter you, and you'll give... Sounds as if you're really outdoing yourself. If I'm able to help, I will. Thank you. I know this recent success was only the beginning of what I can do for broom flight. Report back as soon as you can, and we'll be off to the races. Off to the races, then. Menni kell. Versenyezgetni és seprőzgetni, meg ilyesmi, most nézzük. Feltette nekem magától a seprő upgrade-et, vagy nézi van. Hát legvégén van anyámnyuka. Oda így kipróbáljuk a seprőt, milyen.
A seprő, nézzük a seprőt, az jobb lett-e? Biztos? We should speak with Mr. Bickle's Hát, friends. már. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. You should never have come here. Revelio. Mi van napra? Here we are. Hello. Mr. Weeks wasn't wrong about the mountain views. If it isn't the second best Slytherin. This is second best. Hello. Ja, mert ő is, ja, akkor azért mondja second best, mert ugye ő is ilyen Slytherin, és akkor ő a legjobb, ugye? Bármi nyilvánvaló. Hello, Imelda. Ez volt az az a kucsok gyerek, ugye? Igen. Of course it's another trial. And you'd better be taking part. Igen, ez az a faszfej. Scared everyone else away? So, what? You finally scared everyone else away? Oh, I have plenty of challengers. They're just not very good. No one sets records by wishing for them. And I need strong competition to stay on top of my game. Are you going to try to beat my flying record or not? Strong competition? Could that have been? Go ahead, believe what you want. Compliments make people soft. No one goes round telling me I did a fine job. And do I care? No. I say I'm the best, and that's all I need. So please, try to beat my record, 5th year, and don't be disappointed when you lose. I'm ready to fly. Finally, a decent challenge. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and Nem where most. to turn her you-know-what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. Mivel előttem járjuk. I'm getting the hang of this. Mi adja abba a repülő? Anyám. Az nem jött le. De ezt nyilván összeadja, anyám. Made it. Excellent. I'd say that was acceptable. Brilliant. Egyedül hagytam. Remélem nem baj. És... Nagyon durván legyen, és egy perccel rávertem kb. Perccel rávertem, szét lett verve a faszfej. You've improved, I must admit. That Lettél verve. was a bloody good run. Be careful. Lettél Earn a verve. reputation for talent around here, and some people get put out about it. Sounds like you're speaking from experience. Yes, well, I am. Anyway, you didn't do abysmally. I can't deny that. But you'll not have the same luck on the South Coast course. Persze, film. You said your reputation for talent put some people out. If you must know,
I've had to deal with jealousy from members of our house. When we were first years, Nerida Roberts and I spent loads of... As my skill on a broom grew, rapidly I might add, Nerida suddenly... I tried to give her pointers, but she didn't have the natural ability. Poor thing spends all her time now dawdling by the lake, obsessed with merpeople. I refuse to downplay my talents to coddle someone else's Anyway, I need to ready the next course. Stop by when it's ready. We'll see, won't we? Till next time. I half expected you to back down. Rest on your laurels. See you at the South Coast trial, if you don't lose your nerve. That's To race this course again, visit the podium with the leaderboard, where you can start the race and check your time. Another successful flight. I should let Mr. Weeks know. Együttven 9. Ó, második vagyok? A Ruby fiel, ez egy 4 másodperccel gyorsabb nálam. Azt le lehetne győzni, hogyha tökéletes időt mennék, de... I'll be unrivaled at the next course. Persze, fiam. Neked mi a neved amúgy? Neked Albi Vikiz. Albi Vikiz az hanyadik? Albi Vikiz, az fent sincs a top 5-ben. Tesó, ez mondom, hogy ő a legjobb. Menjen itt előtte vagyunk. Annak is gyenge kis puta az a gyerek. Itt van valami fölküldi, ez itt mi akkor? Ez itt a Sebastiános félség. Aha. Van Hogsmeade-be. Más. Menjünk Netihez. Most Neti. Revelio. Go field guide. Eternety. Are you ready to put an end to Harlow? Persze, fiam. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Where am I to find these? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. What sort of information am I trying to gather from these people? They may know what evidence Mr. Bickle had against Harlow, or they may have evidence of their own. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have... Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Thank you, is elbeszéljek. Jó. Szünk ezzel össze, szerintem. Agabus Filbert must be around here somewhere. Hello? Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic, what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. What's your plans? Not to speak out.
You may have shared Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow as he requested. Unfortunately, I suspect you're right. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. Now, to find Mr. Bickle's other two friends. Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco. Hello? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Ja, fel kell, hogy tározok hívótikkal amúgy. Szóval lehet befejezni a streamet úgy lassan már. Én közök kifáradni most már. Holnap szerintem folytatjuk. És valószínűleg befejezem. Volt egy jó kis boss fightunk, úgyhogy történtek dolgok. Yeah. Valahogy van egy... Fogalmas, hogy csülizésből van. Mindegy. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Majd akkor többbe. Most ez így ennyi volt. Ja, innen folytatjuk. Akkor itt legközelebb. Mindig is halló. Csumi. Tetszett, ne felejtjetek el feliratkozni, mert segítenetek kell a Sub Gold elérni. Légy szívesen, nem segítenetek kell, hanem kell a segítségetek nekem. Mi van? Szóval nem tudom, örülnék a segítségeteknek. Na igen, szóval csumi.